Sziasztok! A mai videóban befejezzük a zsákba macskákat, hiszen csak 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab maradt. Na, nézzük is. A lányok 5-ös. Nem szeretem őket szépen kinyitni, bocsi. Mert az uncsi. Ha a szülők nézik, akkor tudják, hogy nem szeretnek a gyerekek olyanok lenni, hogy szépen kinyitják, hanem inkább így. Vagy így. Szóval egy kis füzet, ilyen kis... Nem törtem el, kis füzet, kis csonti, még egy furamis kártya, rengeteg van. Ugyanilyen van, csak zöld anya. Tapi. Tapi. Nem is maradt fiús. Refura. Fiúsokat elvitték Halloweenkor akkor. Lányos 12-es. Egy fiús volt az. Nem volt fiús. Csak lányos volt. Vagy volt fiús? Mi? Zsába macska. Mert szerintem nem. Szóval... Majdnem, hogy csak két voltak. Kurom is sebb tapasz. Ilyet kaptam a Hannában. Kis füzet megint. De amúgy ezekre a kis füzetek nagyon cukik. És egy rózsaszín tapi. 6-os, lányos egyértelműen, mert nincsen fiús, szóval nem szeretem szépen kinyitni, mondom. Ez ugyanaz, mint az előző csomag. Nem már. Még egy füzet. Még egy sebb tapasz. Hojcsot. Nekem van még egy ilyenem. Van ugyanilyenem, mindjárt hozom, megmutatom. Szóval nézzétek, itt van az enyém, és ez, amit most nyitottam. Majdnem ugyanaz. Maradt 3. Amúgy nem tudom, hogy erre a videóra elég lesz. Sietünk. Nem fogom nektek egyetlen felgyősíteni. Legjobb barátos hajgumi. Most is ilyetek. Kék szájra való. És mi lenne, hogyha utolsó kettőt viszont utolsóban nyitnánk ki mégis. Sziasztok, a nevem Kamilla volt. Sziasztok!